Kilódottan a fantázia szoktatát, hogy mit készítünk, milyen. Milyen formát készítünk belőle. És már is összevom. Igen, és már is fogyasztható. Ahogy hűl, az már készen is van. Ez a étérformája legszebb. Vagy a legegyszerűbb csinálni. Én a jégkémezre kérem akkor. Én azt a hudacskákat. Én azt a hudacskákat. Én azt a jégkémezre. Jó van, drágám, majd rákerül a sor. Mondja be, hogy jégkémezre oka. És ha kedvet megcsinálni, egy nyalókára, jöhet és megcsinálhatja nyalókáját.